A dáko-román elmélet, vagy hivatalosabb nevén a dák-római folytonosság, a római nép eredetére vonatkozó olyan elmélet, amivel azt igyekezték igazolni, hogy a 21. századi román lakosság az erdélyi dákok és az ott élt római telepesek összeolvadásából alakulhatott ki. Erre hivatkozva olyan megállapítások láttak napvilágot, miszerint a románok már 2000 éve Erdélyben éltek. Ebben a videóban most alaposan megvizsgáljuk ezt a történelmi elméletet és annak minden lehetséges forrását, ami igazolhatja, esetleg cáfolhatja a folytonosság tényét. Tartsatok velem! Az elmélet megnevezése magyar nyelven némi félreértésre adhat okot. A román eredetiéből eleinte hosszú ideig csak dáko-román elméletnek hívták, azonban ha szó szerint le akarnánk fordítani románról, akkor azt jelenti, hogy dák-római kontinuitás. A megnevezése arra utal, hogy a dákok és a rómaiak közvetítésével maradtak fenn a későbbi románok. Ez a román eredetelmélet a 18. században tűnt fel a nemzeti romantika irányzatának megjelenésével a mai Románia területén. Az első világháború után Románia már fontosnak tartotta, hogy történelmi és nyelvészeti eredményeik tükrében az elméletet megerősítik régészeti kutatásokkal, különösen az Erdélyben található ortodox templomok vizsgálatával, hogy saját nemzetállamuk létjogosultsága mellett jelentős területekre tartsanak igényt. Történeti iskolánként és politikai kurzusonként azonban eltérően nyilatkoztak a kutatók arról, hogy a dákoknak vagy a rómaiaknak jutott nagyobb szerepe a román nép eredet történetében. Az 1950-es években a sztálinista diktatúra hatására néhány évig az elméletbe beépítették a szlávok történeti hatását is, azonban ezt rövidesen kivették. A dák-római kontinuitás elve szerint 106-ban a római birodalom legyőzte a dák királyságot és megalapította saját provinciáját, Dákiát. A lakosság romanizálódott, vagyis átvette a latin nyelvet és a római kultúrát. De mire alapozták ezen felül azt, hogy a románok márpedig romanizálódott dákok leszármazottai? A középkorban már voltak humanisták, akik észrevették a moldvai románok esetében, hogy a nyelvük nagyon hasonlít a latinra és az olaszra. Flavio Biondo, a pápai államtitkára 1453-ban dákoknak vagy vlachoknak azonosította őket, amikor Konstantinápoly elestéről írt és külön megjegyezte, hogy valószínűleg a rómaiak leszármazottai lehetnek. Néhány másik írásában ulahoknak írja a románokat, ami egy magyaros megnevezés volt, itt azonban a római eredet mellé megjegyzi, hogy az egykori Mőzia nevű provincia trákjainak leszármazottai lehetnek. Biondo legalábbis így nevezte meg a Havasalföldön és a Dunától délre élő románokat. Továbbá beszámolt arról, hogy Hunyadi János, a magyar kormányzó és családja is ebből a népből való. Ezt az állítást már a történészek is megerősítik, miszerint Hunyadi János származását tekintve nem magyar, hanem román volt. II. Piusz pápa az északi románokról írta azt, hogy azért nevezik őket vlachoknak és ulahoknak, mert az egykori Mőzia provincia Duxa egy Flaccus nevű római volt, és ezeknek a római telepeseknek a leszármazottai róla kapták a nevüket. Első Mátyás magyar király apai ágról való havasalföldi román származása miatt a 15. században a kor humanistái erőteljesen foglalkoztak a románok római eredetével. Antonio Bonfini humanista történetíró ezért személyesen is megjelent a Magyar Királyságban, és hozzáfért római kori lelőhelyekhez, feliratokhoz, romokhoz, és az itáliai irodalmat is bújta a téma kutatása érdekében. Bonfini hosszas elmélkedései közül két dolgot emelt ki tényként. A románok nyelve hasonlít az egykori római, latin nyelvre és a nép többsége az egykori Dákia területénél. A korszakban a lengyel nyelvet is vizsgálták a humanisták, és a Jagelló udvarban például a románokat itáliaiaknak nevezték. Emiatt sem kizárt, hogy a román nyelvben a maguk megnevezésére szintén a római szóval egybecsengő kifejezést használtak, ami szintén erre az eredetre utal. A humanisták így tehát megállapították a maguk logikai összefüggésével, hogy találtak egy népet az Al-Duna környékén és a keleti Kárpátok vidékén, aminek tagjai olasz nyelvhez hasonló nyelven beszélnek, a környékükön hasonlóan nevezik más népek őket, mint az itáliaiakat. Ez a nép saját magát rómainak nevezi, és a lakhelyükön egykor Trajanus római császár odaküldött római telepesei éltek, és korábban ott dákok laktak. Ez a folytonossági gondolat a humanistáktól átöröklődött több számos 16.-17. századi író munkájába,
így a 18. századi felvilágosodás következtében az erdélyi románok között elindult egy kulturális mozgalom, amit erdélyi iskolának neveztek, ami azután alakult meg, hogy az erdélyi román ortodox egyház elismerte a pápa főségét, és létrehozta a román görög katolikus egyházat. Az erdélyi iskola tagjai voltak az elsők, akik kijelentették és történelmi nyelvészeti érveket sorakoztattak fel amellett, hogy a románok a rómaiak leszármazottai. Kijelentésük kizárja azt, hogy a dákoknak köze lett volna hozzájuk, szerintük a rómaiak kiirtották a dákokat. Az erdélyi iskola vezette be a román értelmiség körében a latin ABC használatát a cirill betűk helyett, és fontos szerepet vállaltak a nyelvük megújításában is. A 19. században a román nacionalisták felvetették, hogy Dákia meghódítása előttről ismerhető a dák írás, amivel közelebb vihető a román eredethez a dák és a római vonal is. Ezt azonban nemzetközi szinten elutasítják a történészek és a nyelvészek is a mai napig. A kijelentést források hiány áltudományos gondolatnak nevezik. Egyes kutatók ennek ellenére a Rohonci kódex tartalmát is dák szövegnek tartják, amiről köztudott, hogy Literáti Nemes Sámuel hamisítványa, és a mai napig igyekszik több elfogult nyelvész bebizonyítani, hogy a saját anyanyelvéhez közelebb áll annak tartalma. Amivel a dák-római folytonosság elméletét támogatók még előhozakodnak, azok a román ortodox templomoknak a megléte Erdélyben, amivel azt igazolják, hogy a románok már régebb óta éltek ebben a térségben is. Nézzük ezzel szemben a történelmi tényeket. A Dákia nevű provincia romanizálódása nem vizsgálható olyan alapossággal, hogy annak bármilyen mértékét ki lehetne mutatni az elmélet igazolása érdekében. 270-től ugyanis Dákia provincia lakosságáról már semmit nem említenek. Ez nem véletlen. Ha megnézzük a dákok elleni háborúkról szóló forrásokat, ráadásul kiderül egyértelműen, hogy a dákokat a második dák háború lezárásaként teljesen kiirtották. Trajanus császár orvosa Kritón már 106-ban látta, ahogy a provincia megalapítása előtt a szeme láttára minden dákot halomba ölnek a rómaiak. A dák lakosság kiirtását megörökítette Flavius Claudius Julianus a Császárok című szatírájában, de mellette Trajanus császár oszlopán az utolsó jelenet pontosan erről az eseményről számol be. 271-ben a provincia területe teljesen kiürült és rövidesen megsemmisült. A népvándorlások során a területen éltek gepidák, avarok, hunok és gótok is, így kizárt, hogy a római telepes lakosság is fennmaradhatott volna. A mai Erdély területén nem maradtak fenn ráadásul kultúrák, nem alakultak ki keresztény püspökségek, és a kelet-római birodalom közigazgatása sem biztosította azt, hogy egy ilyen római eredettel bíró közösség fennmaradhasson. Az 1700-as években viszont már olyan eredettel bíró történetet jegyeztek fel, mely szerint a románok vándorló népként élték életüket, és úgy költöztek egyik helyről a másikra, és jelentek meg elszórva több helyen is a keleti Kárpátokban és Erdélyben. A román nyelvészek viszont többségében egyoldalúan a dák-római folytonosság mellett tették le a voksukat. A román nyelv vizsgálatánál a latin nyelvhez való hasonlóságot vették alapul, amivel a rómaiaktól való származást erősítették. A nemzetközi nyelvészeti kutatás azonban kijelenti, hogy a román nyelvészek a kontinuitás elfogadásával nem tudnak magyarázatot adni arra, hogy a román nyelv elemei miért hasonlítanak ijesztően az albán nyelvére, illetve a népvándorlások korából ismert germán és török kifejezések jelenléte sem került megmagyarázásra. Történelmileg pedig igazolt, hogy Dákia provincia területén nem a latin volt a többség nyelve. Az epigráfiai emlékek alapján pedig Dákia betelepült lakosságának nagy része görög anyanyelvű vagy a keleti provinciákból érkezett, római polgári jogot szerzett telepesek voltak. Az ortodox templomok, amikre a románok hivatkoztak, azok pedig legkorábban a 9. században épültek, és az első dunai bolgár birodalom fennhatósága idején épülhettek. Erdélyben az első ortodox templomot még így is magyarok építették az erdélyi Gyula bizánci megkeresztelése után. A románokhoz köthető első épületek csak a 14.-15. században jelentek meg. A dák-római folytonosság elmélete tehát egy folyamatosan változott politikai narratíva, ami nem más szemszögből akarta a múltat vizsgálni, hanem egyszerűen megváltoztatni azt, hogy 1920 után a románok ne bevándorló népként értelmezzék magukat, és képesek voltak inkább egy nacionalista elvakultsággal fűszerezett elméletre építve kijelenteni, hogy a románok már több mint 1500 éve a mai Románia és Erdély területén élnek, csak eddig ezt senki nem vette észre. Azt hitelesnek tekinteni, hogy a román nép a történelem leghosszabb ideje tartó bujócskájának a győztese, sajnos nem fedi a valóságot, ahogy a magyarok és a hunok genetikai rokonsága sem.
A magyarok csak az ázsiai hunokkal genetikailag rokonosak, és az ázsiai hun nem egyenlő az európai hunnal. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!